Sziasztok! Ez a új update a Hungarian Marvels 2-be, és jöttek be pár frissítések, és most kicsikét csináltam már egy egész videót róla, 30 perces lett, és 4 GB-ot foglal, így nem bírom feltölteni a videó szerkesztőmbe, mert ez túl sok neki egyszerre. Viszont mással nem tudom megvágni, ezért az egészet újra kell vennem. Tehát akkor most egy kicsit gyorsabban, haladósabban és pörgősebben csinálom. Tanulok az előző hibáimból. Vágok be képet, hogy megértsétek majd mi legyen. Tehát itt már régen ben volt ez az autó, de most bejött ez az autó is, ami egy új autó lehetőség. Tehát ezzel simán tudsz vezetni, és remek arra, hogy eljuss A-ból B-be gyorsan. A másik, hogy bejött a vonatszpódernél az M47-es vonat, ami ez a teherszállító vonat, mozdony. Itt is vannak tükrök, amiket kívülről lehet csak kitenni. Vannak ilyen ezek a táblák, amiket már mutattam a múltkori videóban. Vannak ezek a függönyök, bocsánat, és úgy kell beindítani, hogy kétszer megnyomjuk a főkapcsolót, egyszer a főkapcsoló beülünk, és itt az irányváltót egyszer megnyomjuk, és most már ebben a székben az egyik irányba, a másik székben, meg a másik irányba lehet vezetni ezt a... Ja. Az teleportálásoknál, a Nagyberki rendezőnél, az elsőnél most már, be tudunk jönni itt a rendező, a váltóállomásosba és itt fent tudjuk állítani a dolgokat, ugyanúgy, mint Nagyberkinél. Arra van Nagyberki, ugye, és arra megy el Borosháza fele a sín, viszont hogyha ott egyenesen jössz a manuális váltóval, akkor itt érsz el a Nagyberki rendezőhöz. És így vannak az spawnerek a tervagon, itt az LGS, ez a platós, van ilyenfajta rakomány rá, ilyen sín alapanyag, ilyen cementes, és ez szén, szerintem. Van a ZAS, az ilyen folyadékszállító, és van a konténeres, amiben megint van 4 fajta szállítmánya, kő, homok, szén és fa. Ez a 4 van. Ezután ugye itt felszedted a Kekkemenni Nagyberkire, azzal megfordulni, vagy elég, hogyha itt is megfordulsz, és úgy már mehetsz is, visszatolatsz, és már mehetsz Borosháza fele. Ahová viheted a tehert, az a Vargaháza, az új település, az új hely, aminek itt van a forgalmi irodája, ugyanúgy működik, bent van, ott van, itt van, és ugyanúgy működik, mint Nagyberkinél. Arra van, ugye, Nagyberki az lehet fényes Rapáti, de utána Nagyberki. Ez itt pedig a tehersín, ahova erre bevisz a teher, a ipari részre. Itt már a lámpák kékek, nem tudom miért, de biztos, hogy így kell csinálni, csak én nem értek ehhez. De hogy itt biztos így vannak a lámpák. A lényeg az, hogy ez az ipari részleg, ott van az a kis váltóállomás. Itt lehet látni a követ, a szenet, a fát, a homokot, a konténereket. Itt vannak még ilyen ipari épületek. És itt van a váltóállomás, ahogy mondtam. Itt lehet kapcsolni a lámpákat ugyanúgy, mint Nagyberkinél, csak most kék és fehér. És ugyanúgy lehet kapcsolni a
a váltókat. Ezek a most bejött, hogy az ilyenfajta helyen pirossal lehet látni a vonatokat, amik ott állnak. Ez szerintem tök jó a frissítés. Most mutatok egy képet a további frissítésekről összesen. Beállítani ide, hogy egyébként nyilván arra vannak a jelzők. És most visszamegyünk Nagyberki állomásra, és megfordulunk. Tehát, hogy beállít. Lehet, hogy valószínűleg túl gyorsan mentem a vagonokkal. Mutatok itt van még pár kép, ami a többi dologról van. Kiszálltam a vonatból, és ez történt vele. Tehát, hogy csak kiugrottam a vonatból, hogy átváltsak. Ja, de nem is kellett volna kiugranom. De ez történt vele. Ó. Map már nincs is el. Kiugrottam a vonatból, mert azt hittem, hogy át kell váltani, de nem, mert kéziváltós, és a vonat így elbalolt. Pedig csak kiugrottam a vonatból. És így elbagolt a vonat. Nekem nem működik. És ez egy tökéletes mód arra, hogy gyorsan eljuss A-ból B-be. A motor az itt van, és ott vannak a kerekek. Szóval ja, ez az autó jött még be. Ez itt, ez az a mozdony, amelyiket ott. Remélem tetszett a videó, sajnálom, hogy így elhadartam a dolgokat, de már ezt az egész hóbelebancot konkrétan 2 órája csinálom, és még meg se vágtam a videót, tehát kérem a megértéseteket. Élvezétek az update-ot, sziasztok!